Jó. Na, hány éves vagy? 12. Hanyadikos vagy? 3. Harmadikos vagy? Milyen országban élsz? Székely, Románia. Románia? Matekban jó vagy? Jó, kaptam 10-eseket. Igen, 2x2 az mennyi? Nem tudom. Nem tudod? Egyszer egy? 2. Hogy egy. Egy? Jó. Mi az? 4 lába van, asztal, de nem szék. Gondolkozzál. Zsiga, Hallgass. benne van a válasz. Kussolj már ne! Asztal. Tehát 4 asztal, vagy de hülye vagyok. 4 lába. Mi van már? Hogy van már a kérdés? 4 lába van asztal. 4 lába van asztal, de nem szék. Deszka. Deszka! Akkor mi? Gondolkozzál. 4 lába van, asztal, de nem szék. Asztal, de nem szép. Asztal. Na, mi az? Na mondja. Norbi, kussoljál bele. Nem tudtam. És fel. Igen. Na, mi az? 4 lába van, asztal, de nem szék. Asztal, szép. Mondom neked. Ház. Ház. Nagyon jó, helyesebb válasz. Tudsz verekedni? Tudok. Karatézni tudod? Azt nem. Nem tudsz? Nem. Mutassál egy pár nyomást, vagy valamit. Mit? Ütéseket így, hogy ütnél ki? Hogy ütnél ki így egy embert? Mutasd meg. Mutassam meg. Aha. Úgy? Ügyes vagy, öcsém. Így tudom. Románul tudsz? Nem. Nem tudsz? Nem. Az 12 éves vagy akkor? Igen, 12. És harmadikos vagy? Igen. Az jó. Székelyhídnak ki a polgármestere? Béla Csaba. Igen? Az a kopasz. Béla Csaba. Romániának mi a fővárosa? Én ezzel nem tudom meg. Ez könnyű pedig. Mondjál valamit. Az az. Azt tudja a fiú, mert tanul mindent szólni. Nagyvárad milyen ország? Nagy állat? Na nem tudom, én már nem voltam sosem. Nagy ország vagy kis ország Nagyvárad? Kis ország. Kicsi? Kicsi. Hányan laknak benne? Nem tudom, csomó autó, Sok autó lakik benne? busz, házak, Busz, ház, vonatok, kastély. kastély. Azt tudja, az a kacsiról. Ismer? Aha. Hogy csinálok? Téged nem ismerlek. Addig nem ismer. Zsiga, te. Zsiga, adjál nekem is kicsit. Zsiga. A cheesy chipset. Jó. Mondjál már valami kérdést. He. Itt van Ákon Szabi barátom. Itt kell lesz a videóra. Eszi a cheesy chipset. Na bújka egy kecsög. Milyen telefonok? Jóféle. Simogatós. Simogató. Nem eladom? Nem. Mi a kedvenc kajád? Ez könnyű. Mindenki. Tudom, várjam a guzsmet. Szamkumpri. Szama kumpli. Faszoli. Mondjad krumpli. Kumpri. Mondjad krumpli. Nekem még káposzta. Meg babgulyás, bogrács, mi van ki. Meg rukolás. Meg korzás. Most ki a szakadának rá? Seggendé. Bevetti, átpivonja, belászott a tojonja. Mondjad krumpli. Kumpri. Krumpli, geci. Kumpri. Na, mert mit csinál a motorra? Mi az a motor? Hát, hogy fiúk, megadtuk, ezt hazaviszem. Igen, de siessél. Jó. Már alakol. Itt a fogsz alakon. Na mozogjál. Jó, én is le, buzi, várja meg. Itt van a Norbi.